Szép jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Köszönjük szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat erre a ma délutáni beszélgetésre. Engem Martos Gábornak hívnak, és a Múzeum Café magazinhoz kapcsolódó élő múzeum beszélgetéseknek vagyok a szerkesztője, vezetője. Két mondatot szoktam ilyenkor elmondani a lapról, hogyha ezt valaki nem ismeri, ami ma már nem is lap, hanem idéntől megváltozott formátumban, szinte már könyvformátumban jelenik meg. 2007 óta évente 6-szor, 2 havonta, mint a Magyar Muzeológia egyetlen szakmai, országos nyomtatott terjesztésű fóruma. És miután ezt a 2 havi megjelenést, ezt néha mi magunk is ritkásnak éreztük, mert azt gondoljuk, hogy a hazai muzeológiában sokkal több minden történik annál, mint amit 2 havonta ezen a még magazinformátumban 140, most már olyan 280 oldal körülön le lehet fedni. Ezért 2010-ben megteremtettük ennek a lapnak egy másik kiadását, az úgynevezett élő múzeumkafé beszélgetéseket, szakmai beszélgetéseket, amelyeknek ez a mai a 82. kiadása, és nagyon örülünk annak, hogy visszatérhettünk ide a múzeumok majálisára. Amikor megalakult ez a lap, akkor évekig jártunk ide, és tartottunk élő múzeumkafé beszélgetéseket a mindenkori évmúzeuma és évkiállítása díjazottaktól. Ez egy pár évvel ezelőtt elmaradt, és most újra fölvettük ezt a fonalat. Tehát akik itt ülnek ma ezen a beszélgetésen, azok ma délután 2 órával ezelőtt vették át a díjaikat. A Pulszky Társaság minden évben, az előző naptári évben bemutatott produkciók munka alapján díjazza a magyarországi múzeumokat, és átadja az év múzeuma, illetve az év kiállítása díjakat. És akik ezeket a díjakat átvették ma délután, az év múzeuma 2015 elismerést a gyöngyösi Szent Bertalan templom kincstára kapta, akinek a képviseletében itt mellettem Földessy Marian, a gyűjtemény vezetője, és Juhász Ferenc kanonok plébános úr, mint a fenntartó képviselője foglalnak helyet. A zsűri adott egy külön díjat is az év múzeuma kategóriában. Ezt a Csornai Muzeális Kiállítóhely kapta. Az ő képviseletükben Szalainé Galambosi Tímea intézményvezető és Aszt Ágnes régész múzeológus foglal itt helyet. Az év kiállítása díjat tavaly a budapesti 9. kerületi József Attila emlékhelynek az újra rendezett és újra nyitott kiállítása kapta. Az ő képviseletükben Bagó Ilona kurátor van itt, és mellette pedig T. Zugó Tünde, aki az önkormányzat képviseletében a múzeumnak a felügyeletét, illetve a programjainak a népszerűsítését végzi. És végül, de nem utolsó sorban, itt is született egy külön díj, és ezt a Cigándi Bodrogközi Múzeum Porta kapta. Az ő képviseletükben Csáky Balázsné, a múzeum volt vezetője, és most a kuratóriumának az elnöke, és mellette pedig Ablonczy Dániel, alpolgármester az fenntartó önkormányzat képviseletéből. Hölgyeim és uraim, először is mindannyiuknak gratulálok a díjaikhoz. Azt gondolom, hogy a magyar muzeológia ismét megmutatta, hogy vannak díjazásra érdemes produktumai, és ez mindig azt gondolom, hogy mindenkit örömmel tölthet el, aki ezen a területen dolgozik. Ha megengedik, akkor elkezdeném az első kört, így menjünk sorba, ahogy a díjazottak ülnek. Úgyhogy az én első kérdésem az Földessy Mariannához szól, ugye elhozta a díjat. Mutassa meg itt a közönségnek, hogy mi az, amit majd nyilván ki fognak tenni a gyűjtemény falára. Ugye ezt a díjat kapja minden évben az a múzeum, akit a Pulszky Társaság, akinek elnökét, Deme Pétert itt köszönhetünk a körünkben, átvesz. Mivel sikerült maga szerint elérni ezt a díjat? Minden esetben én azt gondolom, először is egy alap kell. Az alap pedig egy felújítás volt a plébánia épületében. Ez egy eurós támogatással megvalósuló támogatás volt, 85%-ban támogatták, és a többit saját főből kellett előállítani. Az egész projekt az épület felújításra és egy kiállítás megnyitásra vonatkozott. Én azt gondolom, hogy a mi díjunk ennek a színvonalát is mutatja,
és azt, hogy azokat az értékeket, amelyek a liturgikus tárgyakat bemutatják, ezek Gyöngyöshöz és egy plébániához, illetve egy templomhoz köthetőek. És én azt gondolom, hogy ennek az egysége, és az, hogy a fenntartó milyen szinten tudja ezt kezelni, és a muzeológiai munka harmonikusan tudott ebbe az egészbe illeszkedni, azt hiszem, hogy talán ez volt az, amivel mi kiérdemelhettük ezt a díjat. Akkor hadd kérdezzem rögtön meg a fenntartót, plébános úr, miért fontos egy ilyen, nem tudom mekkora ez a gyülekezet, és mekkora ez a múzeum, illetve maga a templom, hogy egy ilyen gyűjteményi bemutatót is fontosnak tartanak fenntartani, finanszírozni? Ugye a díjátadás megnyitó felvezető szövegében elhangzott, hogy a múzeumi tárgyak valójában nagy értéket képviselnek, mert egy ilyen szép térben kapnak helyet. És azt, ahogy gondolkoztam ezen a mai napon, a mai ünnepségen, arra gondoltam, hogy a mi tárgyaink, például az egyházi tárgyak, a kegytárgyak, a szakrális tárgyak, vajon jó helyen vannak-e a múzeumban? Nem igazából a szép térben, a templomban, a saját terükben kellene, hogy helyet kapjanak. De hát nyilvánvaló mindenki, aki felelősen gondolkozik az értékről, az pontosan tudja, hogy más értékek vannak évszázados tárgyaknál, más az értéke az anyagának, más a használati tárgynak az értéke. És mivel ezek 5-600 éves tárgyak, amelyeket ott Gyöngyöshön sikerült megőrizni az évszázadok alatt, úgy gondolom, hogy nagyon nagy lehetőség, szinte kínálta magát, hogy ezt meg kell mutatni. Ez nem lehet csak úgy betenni a szekrénybe, hogy na ott van, és akkor valamikor ezt használták, ezeket meg kell mutatni. A nagy értéke az, hogy ezek soha nem, hát a reneszánszkorból való tárgyak például, vagy késő gótikának a tárgyai. Nehezen mondom ki, hogy igazából a szakma, itt az egyházi területre is értem ezt, az esztergomi keresztény múzeum után ezt tartja a második legértékesebb ötvöstár gyűjteménynek, tehát nyilván nem lehet azt mondani, hogy ez a második a keresztény múzeum után, de hogy a kelyhek, monstranciák, különféle szertartásokban használt értékes tárgyak között ez a leggazdagabb, és az, hogy ez mind gyöngyösi. Tehát nem egy nagy gyűjtemény nagy területről, hanem ez mind a város, és jelzi azt, hogy ez a mezőváros valamikor a középkorban milyen gazdag volt körülbelül. Köszönöm szépen. Csornának a fenntartója az az önkormányzat, tehát nem egyházi, hanem önkormányzati fenntartó, és ugye maguk egy külön díjat érdemeltek ki ebben a versenyben. Mit gondol, hogy egy ilyen nem nagyváros Csorna végül is, hogy egy ilyen helyi gyűjtemény mivel tudja kiérdemelni azt, hogy egy ilyen elismerésben részesüljön, ott, ha megteszi, hogy abba a mikrofonba. Köszönöm szépen. Csorna valóban egy kisvárosnak számít, Győr-Moson-Sopron megyében, de mi úgy hívjuk, hogy a Rábaköz fővárosa. Azt gondolom, hogy a sokszínűségével, azzal, hogy 2013. januárjában kapta meg az önkormányzat a fenntartást, és utána kapcsolták akkor művelődési központ és könyvtárhoz, és harmadik intézményként, mint harmadik testvért megkaptuk a muzeális kiállítóhelyet is. Azt gondolom, hogy ezzel a három intézménnyel a programjainkat egymást tudtuk színesíteni, és azzal, hogy az elmúlt 3 évben próbáltunk egy olyan sokszínűséget, sok programmal, ahogyan a prezentáció is megmutatta, hogy óvodásokat, kisiskolásokat, sérülteket, országos programokban vettünk részt, tehát a régészet napját, ami 1 hét múlva lesz, nagy izgalommal várjuk, érdeklődés egyre nagyobb, várják már a múzeumok őszi fesztiváljának a programjait, tehát azt gondolom, hogy évek, és úgy gondolom, hogy ez a rövid időszak is azt mutatta, hogy egy céltudatos és ötletekkel teli időszakon vagyunk túl, és vannak még céljaink, amelyeket szeretnénk megvalósítani. Minden évben pályázunk, próbálunk szerény körülményekhez képest is
minél jobb eredményt elérni. És azt gondolom, hogy ehhez azért egy tudományos munka is társul. Nagyon örülök, hogy Ágnes személyében ugye egy régészmuzeológus is itt van az intézményből, mert nyilván az a fajta tudományos munka, ami mégiscsak ott kell legyen a közönségnek szóló kiállítások mögött, azt azért megint csak azt gondolom, hogy egy ilyen kisvárosban talán nehezebb, mint egy fővárosban, vagy egy nagy országos múzeumnál. Az, hogy nehezebb, azon lehetne vitatkozni, inkább teljesen más megközelítéssel kell. Tehát én régész vagyok, Csornán egyedül élek régészként, tehát túl nagy szakmai konferenciát oda szervezni, akár csak egy népszerűsítő előadást, ami régészeti tárgyú, viszonylag kis közönséget vonzana. Viszont maga a régészet is, mint múzeológiai ág nagyon sok lehetőséget rejt, azzal együtt, hogy a múzeumunknak nincs régészeti gyűjteménye. De ez nem akadályozza meg azt, hogy bemutassuk a terület régészeti tárgyait. Ehhez szükség van a környező múzeumokkal való együttműködésre, szükség van a szakmai kapcsolatokra és azok érvényesítési lehetőségeire, és hát mindenekelőtt szükség van, hogy új nyelven szólítsuk meg a közönséget. Tehát, hogyha egy akármilyen régész specialista nyelven szólítjuk meg őket, leginkább meg se értik, semmiképpen nem lesznek rá fogékonyak. Tehát amikor elhangzott hogy az első kérdése még a gyöngyösiekhez, hogy miben érzik meg, hogy miért nagyszerű, hogy ők évmúzeuma lettek, egy kicsit mi is így érezzük, csak mi más kategóriába indultunk. Mi nem az épület falait újítottuk meg, nem a vitrineinket modernizáltuk, mi a mentalitásunkon próbáltunk változtatni, és a klasszikus, egy kicsit olyan felsőbbrendű, arisztokratikus múzeológiai szemléletet egy kicsit közelebb próbáltuk hozni az emberekhez, akik fogékonyak voltak rá. Azt gondolom, hogy ez valóban nagyon fontos szempont. No, akkor menjünk tovább, és akkor az év kiállítása díjról. Ilona, ez a József Attila emlékhely, ez ugye működött régóta a Gát utcában, most azonban egy alapos felújításon esett át, és valóban ott is a teljes kiállítás megújult, ezt a munkát ismerte el a Bírálóbizottság ezzel az év kiállítása díjával. Mennyire változott meg, mennyire más szemléletű most ez az új József Attila tárlat? A József Attila emlékhely 1964 óta működik, akkor nyitották meg először a nagy közönség előtt, és amit most láthat a közönség, az egy másik térben levő kiállítás. A megújulásról annyiban beszélnék csak, hogy mivel több teret kaptunk. József Attila egy szobakonyhás lakásban született, mindössze 3 hónapos koráig élt itt a házban, és aztán elkezdődött az a költözés sorozat, ami egész életében végigkísérte, és azt próbáltuk a kiállításban, arra kerestük a választ, hogy vajon otthonra lehet-e a költő valahol a valóságos életben, vagy egyáltalán a világban. És hát ami tulajdonképpen újnak mondható, de nem teljesen, mert 2002-ben már készítettünk egy felújítás, igen, és akkor is tulajdonképpen azzal a szemlélettel már szakítottunk, hogy József Attila életkörülményeit mutassuk be az ecseri piacon szerzett bútorokkal, hiszen ő utána nagyon-nagyon kevés, hát bútorból semmi, és hát nagyon-nagyon abból kevés. Abból a lakásból semmi az elsőből. Igen, tehát hogy állandóan költöztek, és Jolán könyvéből ismerjük, hogy amíg a papa volt, addig tulajdonképpen egy tisztes szegénységben, de nem nyomorban éltek, és aztán amikor a papa váratlanul 1908-ban eltűnt, akkor nagyon-nagyon nehéz helyzetbe került a mama. Egész Aradig elment Amerika felé. Hát egészen Krajováig. És aztán utána kicsit visszafele jött, és Temesváron halt meg, és ha már kitértünk, akkor nagyon érdekes, hogy tehát a 2 meghatározó férfi József Attila életében a papa és Makkai-Ödön, és a József Attila ugyanabban az évben haltak meg, Makkai-Ödön februárban, a papa november 22-én, akkor, amikor a József Attiláik átköltöztek a Palota panzióból a Horváth panzióba Balatonszárszóra, és december 3-án József Attila, és nem tudta, tehát József Attila nem tudott, a papa nem tudott József Attiláról, és József Attila nem tudott a papáról. Na, tehát egy pillanatra még visszatérve az eredeti kérdéshez, hogy valójában a szemlélet annyi, hogy József Attila szövegein és költészetén keresztül kerestük erre a választ, és
Hát tulajdonképpen ennyi előképe mindenkinek van, hogy ez az otthonra lelés a világban, ez se a valós életben nem történt meg, és végeredményben a legutolsó pillanatig a költészet az egy nagyon erős mankó és egy nagyon erős felhajtó erő volt az életében, de végül hát mindenki ismeri a szomorú sorsot. És én azt gondolom, hogy sikerült úgy József Attila szövegei alapján megépíteni a teret, hogy a látogató végigjárhatja azt az utat, amit József Attila bejárt a Kedves Jocó című versről, ami ugye 11 éves korában írt, egészen az Imhát megleltem hazámig, és a beírásokat olvasva azt hiszem, hogy ez elég jól sikerült, talán nem szerintelenség azt mondom, hogy a látogatók érzékelik ezt a nagyon nehéz, nagyon keserves, sok szenvedéssel teli utat. És hát ezek szerint a szakma is elismerte ezt a munkátokat, hiszen a díj oda került. Tünde, az önkormányzatból tudom, hogy ugye maga is mondta, hogy nagyon sokat tesznek azért, hogy népszerűsítsék ezt a helyet, hogy ez tényleg egyfajta az önkormányzat számára is egy fontos kulturális intézménye a kerületnek. Miért érzik ezt ennyire fontosnak? Ugye itt az önkormányzat nagyon jelentős összeggel szállt be a felújításba, tehát hogy ez maguknak fontos. Csak a József Attila miatt? Hát kapcsolódva az ICA-hoz, akkor én azt mondanám, hogy az Otthonváros Ferencváros jelmondat szellemében szeretnénk otthont adni József Attilának, és reméljük, hogy ha az utolsó versre reflektálunk, akkor ez a föld befogadja, mint persely. Én nagyon remélem, hogy ez így lesz. Azt gondolom azért is nagyon fontos, mert egy-egy városrésznek ugye nehéz Budapestben azért lokálpatriotizmusról beszélni, de Ferencvárosban szerintem abszolút lehet. És az, hogy a magyar költészetnek egyik emblematikus alakja ebben a városrészben született, az szerintem egy kötelességet ró ránk, és ennek a kötelességnek meg hát folyamatosan kapcsolatban voltunk a Petőfi Irodalmi Múzeummal, illetve ugye ICA-val, és próbáltuk az ő elképzeléseiket erősíteni egy kicsit szakítva korábbi hagyományokkal is, talán azt gondolom néha-néha már a korlátokat feszegetve. Szerettünk volna új eszközökkel megszólítani elsősorban a fiatalságot, hiszen az, hogy a költészethez terelni, visszahozni őket, hogy ahogy alpolgármester asszony is mondta, meg polgármester úr is szokta mondani, hogy nálunk a Gát utca 3-ban megtalálja mindenki a maga József Attiláját, és voltak, akik nyilván ezt kétségbe vonták, hogy biztos ezekkel az eszközökkel kell-e. Én azt gondolom, minden réteget azzal az eszközzel kell megszólítani, amire fogékony, és az interaktivitás határozza meg magát a kiállítást. Mi ennek az interaktivitásnak a szellemében próbálunk cselekedni. Talán legsikeresebb projektünk a József Attila Mindenkinet, ami hát a józsefattilamindenkinet.hu oldalon, tehát tényleg elképesztő, harmadszor hirdettük meg, és 377 000 kattintás volt az oldalon. Nyilván nagyon sokan tértek vissza, és nézték, hogy mikor lesz akkor már eredményhirdetés, meg egyebek, de azt gondolom, hogy ez valamit elindított, 32 éves korig lehetett fiataloknak nevezni, bármilyen József Attila verset, versrészletet feldolgozhattak, elmondhattak videó formájában. Ez egy teljesen internetes játék, vagy verseny, és azt gondolom játék is. Sok barátra lehetünk már a 3 forduló alatt is, akár a Kazincbarcikai szakközépiskolát említhetném, akik külön díjasok lettek, és most már szinte hazajönnek ők is Ferencvárosba. De ugyanilyen a mobiltelefonos applikációnk, amit most itt a sátorba le lehet tölteni, és pont azt mondták a kollégák, hogy nagyon népszerű, nagyon szeretik az emberek. Hát muszáj, tehát azt gondolom a mai fiatalok, én is a 20 éves fiamra, meg a 14 éves lányomra gondolok, az interneten élnek. Hát volt olyan, hogy megüzentük, hogy a vacsora kész, és gyertek. Hát akkor szerintem így kell üzenni a fiataloknak. Igen, és ez valószínűleg egy jó megoldás. És akkor végül elérkeztünk Cigándra, a Bodrogköziekhez.
Maga egy tanítónő, azt mondta nekem az elején, de mégis ott volt az első pillanattól, amikor ez a bizonyos múzeumporta létrejött. Miért gondolta azt, hogy kell egy ilyet csinálni Cigándon? Már az előttem szólók is elmondták, hogy kell egy alap. Tehát 15 éves folyamat, hogy a múzeumporta létrejött. Először, mint falumúzeum működött, és én annak voltam, most azt mondanánk szakszóval, hogy múzeumpedagógusa, én nem szeretem ezt a szót, én tanító vagyok, a gyerekekre építettem, a szülőkre és a nagyszüleikre. Megpróbáltuk megeleveníteni azokat a tárgyakat, amik összegyűltek, azok segítségével a helyi bodrogközi szokásokat, az ünnepi és hétköznapit. Mi mostunk fateknőben, mosószappannal, lugot főztünk, a Szentendrei Skanzen 2001-ben már meghívta a cigándi asszonyokat, hogy mutassuk be a lenkender feldolgozását, hiszen a mi erősségünk ez, tehát a szövésfonás, a szöszből a fonal készítése, és a gyerekek ugye még ezt nem tudják csinálni, tehát akkor én olyan kapcsolatot igyekeztem a segítő társaimmal, az önkormányzattal, a szülőkkel, pedagógus társaimmal kiépíteni, hogy gyapjufonalat rendeltünk, és gyapjufonalból szőttük a kis tarsolyokat, amit hazavitt a gyerek. Ő a nyári tábor alkalmával megismerte a mi motívumkincsünket, és egy olyan általa használt tárgyat készített, amit beéleszt a 21. század kultúrájába, vagy egy dísztárgyat készítettünk. Ugyanígy gyűjtjük nyáron a szalmát. Szalmából készítünk koszorút, kis díszeket, angyalkákat, karácsonyi fenyőfadíszeket, húsvétra írjuk a húsvéti tojásokat, hagymahéjat gyűjtünk, és ezt élvezi a gyerek, hiszen tevékenykedni mindenki szeret, már a kicsi 3 éves gyerek is szeret megfogni dolgokat, és a maguk szintjén, életkoruknak megfelelően így lépegettünk. Az idősek szeretnek mesélni, énekelni, fesztiválokat rendeztünk. Itt ül mellettem alpolgármester úr, őt is tanítottam. Én nem szégyellem bevallani, úttörővezető voltam, csapatvezető, és az ő korosztályukkal szépen, nagyon jó csapat voltunk, hiszen a gyerek mindig is szeretett tevékenykedni, értelmes dolgot. És jártuk az országot, vannak nemzetközi kapcsolataink, és átadni azt, amit mi tudunk, megtanítani másoknak, és lehetőséget adni azoknak, akik tudják ezt, hogy ők is átadják. Szerintem ez a mi erősségünk, és ezért kellett ez az új kiállítás, ami a 21. századnak megfelelő módon adja mindezeket át, kiegészítve, nyilván mindig újabb és újabb dolgokkal, a kutatások eredményét felhasználva. Alpolgármester úr, Dániel, elárulhatom, hogy amikor itt jöttünk be, akkor azt mondta nekem, hogy Cigánd a világ végén van. Hadd kérdezzem akkor meg, hogy egy ilyen idézőjelben világvégi településen mit tud egy ilyen kiállítás, vagy egy ilyen múzeumporta tenni, hiszen nyilván nem csak arról van szó itt, hogy van egy lelkes tanárnő, aki megtanítja a gyerekeket hagymahéjból lila festéket főzni, és avval tojást írni húsvétra, hanem ez valószínűleg a közösség számára is valamiért fontos. Hát talán 2 párhuzamot tudnék vonni egymás mellett, de egyébként ahogy most elmondtad, hogy a végén jönnek a cigándiak, mindig ezt éreztük, hogy a végén jönnek a cigándiak, de ez most teljesen véletlen volt. Azért is mondtam, hogy mi már megszoktuk, hogy a végén vagyunk mindennek, és a világ végén, hogyha idézőjelbe akarom tenni. És gyakorlatilag a 2 párhuzam, vagy 2 dolog mellé tudnám mondjuk azt, hogy a mi sikerünket állítani. Az egyik az a szlogenünk, a településünknek, hát kimondva, néha még én is elakadok, hogy városunknak, hiszen 3200-an vagyunk mindösszesen, tehát egy nagyon picike település vagyunk, de büszkén viseljük nyilván ezt a címet. Azt adtuk, hogy értékből lendület. Hát ugye így kimondva szerintem ez egy nagyon hangzatos dolog, és szerencsére ezt mi találtuk ki, és nagyon sokan tudják azt, hogy nyilván értékekből kell építkezni. Úgy gondoltuk, hogy ezt egy picit megpróbáljuk mélyebbre ásni ebbe a fogalomba magunkat, hiszen az érték az, mondhatjuk, hogy az már egy megteremtett dolog, egy statikus dolog, amit ugyanakkor mindenki tudja, akik itt ülnek, hiszen mondhatjuk azt, hogy ebből táplálkozunk, ebből élünk, ebből élnek a múzeumok, de ahhoz, hogy
az értékek a jövőben is megjelenjenek, ahhoz lendület kell. Tehát nekünk is értéket kell teremtenünk a magunk módján, és ezért kell nagyon-nagyon sokat tenni, és azokat az értékeket, amiket mások létrehoztak, azokat mi próbáljuk dinamikusan, előremutatóan felépíteni, és gyakorlatilag az, ami a bodrogközi embert, azt, hogy a világ végén vagyunk, hiszen egy zárt világ volt ez a maga nemében, nem véletlen, hogy olyan neves genetikusok vagy éppen nyelvészek kutatták a folyók közé zárt vidéket, hogy mindig küzdenie kellett az életbe maradásért a szó szerint az embereknek, és szerintem ez a mi múzeumunk is egy kis küzdelemnek a vége, vagy eredménye, illetve a kiállításunk, hiszen 2012-ben vagy 2003-ban még az év tájháza címet kaptuk, most pedig Bodrogközi Múzeum Porta címen, holott megkaptuk a szakmától, idézőjelve, bocsánat, hogyha valaki magára veszi, de a minisztériumból, hogy mi nem lehetünk múzeum, hiszen mi vagyunk muzeális kiállítóhely, úgyhogy mi nem vagyunk múzeum, nem viselhetjük, nem lehet benne a nevünkbe, hogy múzeum, hát de mondjuk, hogy nem lehet benne, hát eddig falu múzeum volt, akkor az se volt jó, hiszen van működési engedélyünk. Hát, de most akkor valaki elnézte. Hát akkor mindegy, de a múzeumporta az nem múzeum, az attól több. Az egy teljesen más dolog, hiszen mi nem versenyezhetünk a Nemzeti Múzeummal, hiszen mi ott vagyunk Cigándon a világ végén, vannak értékeink, azokat is meg akarjuk mutatni, de ezt aktív köntösbe tesszük, ahol életet kell lehelni az egészbe, hiszen hozzánk nem jönnek be naponta 10 000-en, vannak időszaki jellegek, de a településnek magának kell éreznie ezt az egész folyamatot. Szóval ez az év kiállítása külön díjaz nekünk egy óriási elégtétel, és a mi kis tájházunk, ami mindenhol van, szinte az összes településen az országban, gyakorlatilag kinőtte magát, és egy olyan modern köntösbe ültetett, ahogy Marika néni is mondta, kiállítássá nőtte ki magát, hogy erre nagyon büszkék vagyunk, és szerintem bárhol megállja a helyét, és hát innentől kezdve pedig előttünk a csillagos ég. Legalább egy kicsit közelebb kerül. Cigánd, vagy bekerül egy kicsit jobban a köztudatba. Ugye az egy érdekes, amit itt Dániel mondott, hogy kis múzeum, azt ugye nyilván a bemutatóból mindenki látta, hogy itt tulajdonképpen talán még a Csornai, ami egy nagyobb városi intézmény, de egy kerületi kiállítás, de ugye, hogy azért itt nem a nagy múzeumok, tehát ugye Dániel a Nemzeti Múzeumot mondta példaként nagyon egyszerűen, aminek a tövébe ülünk, szóval, hogy nem országos nagy múzeumok kapták ezeket a díjakat, és hogyha megnézzük egyébként, vagy aki megnézi, hogy kik pályáztak, elsősorban vidéki kis települések pályáztak, és azoknak az intézményeik. Úgyhogy én azt szeretném kérdezni tulajdonképpen most már mindenkitől, és akkor nem sorba megyünk, hanem mindenkinek a véleményére kíváncsi vagyok, hogy mi lehet a szerepe ezeknek a kis intézményeknek, ezeknek a kis múzeumoknak így a 21. században, amelyek nyilván sokkal nehezebb helyzetben vannak, anyagilag is, távol a központoktól, távol a nagy intézményektől, ami lehet, hogy egyfelől ad egy kicsi szabadságot is, hogy az ember kevésbé van szem előtt, talán többet engedhet meg magának. Erre kíváncsi leszek erre, hogy Ágnes miért grimaszolt erre. Szóval, hogy mi ezeknek a kis intézményeknek, egy kerületi kiállításnak, egy egyházi gyűjteménynek, egy tájháznak, vagy egy tájházból kinőtt múzeum portának, a szerepe így a 21. században. Nem tudom, hogy Ágnes volt egy olyan jó grimassza, nem tudom, hogy ez miért volt. Ha erre akar valamit mondani, akkor szívesen meghallgatom. Szívesen mondok, köszönöm. Hát először is az első grimasz, nem tudom, hogy már az is észrevehető volt, de az, hogy messze van a központoktól. Tehát például itt van a végén a Cigánd, messze van a központtól. Vagy ahogy a szavaiból, a polgármester úr szavaiból kitűnt, Cigánd a világ közepe. Ez így van. Csak ezt lehet, hogy mi itt tudjuk az asztal körül, de pont az nem csak mi tudjuk itt az asztal körül, nyilván tudják a cigándi lakosok, de hát ők ezt magukénak érzik. És azt hiszem, hogy lehet, hogy ott 3000-en élnek, mondjuk Csornán 10 000-en élnek, akkor ott már 10 000-en tudják. Csorna az a Rábaköz szívében létezik, nem csak a Rábaköz főváros, hanem Rábaköz szíve. A kislábúj az lehet, hogy messze van a szívtől, de érzi a szív működését, és szüksége van rá, tehát a járás is érzékeli, és akkor itt már több százezer emberről van szó, amit ki kell szolgálni, és nem csak úgy kell kiszolgálni, hogy csinálunk egy kiállítást, jöjjenek el rá, vegyenek jegyet, mert ebből élünk, ebből nyilván nem élnénk meg.
Azt kell érezniük, ez az övék, legyenek rá büszkék, és az, hogy ez nem csak az övék, hanem övék volt már 10 éve, 100 éve, 1000 évvel ezelőtt is, ezek a gyökereik. Gyökére minden fának szüksége van. Annak az egy fűszálnak, amelyik a sivatag közepén van, annak is szüksége van gyökerekre. Szép. Én azt szeretném mondani, hogy természetes, hogy egy kis közösségnek a saját gyűjteményei, a szívükhöz álló az mindig értékesebb, és vigyáznak rá. De én azt gondolom, hogy nem ebben van pusztán egy kis múzeumnak az értéke. A kis múzeumnak is, mint a nagy múzeumnak, előre kell tekinteni, mindig célokat kell látni. Én egyáltalán nem hiszem azt, hogy el kell ásni magunkat kis múzeumként, mert azt hiszem, hogy például tárgyakba, vagy egy olyan muzeológusi munkába el lehet azt érni, hogy az országban esetleg a legjobbak legyünk. Tehát nem hinném azt, hogy csak egy közösség kell tenni azt, hogy ez a miénk, és csak erre legyünk büszkék, és azon belül maradjunk meg. Szerintem túl kell lépni a múzeum kapuin, túl kell lépni ezen az én meglátásom szerint gondolkozásmódon, és ki kell terjeszteni azt. És egyáltalán nem kell szégyelni, ha eljutunk odáig, hogy egy országos múzeummal tudjuk fölvenni a versenyt, nem olyan mértékben, tehát nem, hanem egész egyszerűen egy kicsiny szakterületen, vagy egy pici részen. Tehát sok mindenben egyetértek az előttem szólókkal, de ebben nekem más a véleményem. Például jellege, de létre lehet hozni egy gyűjteményt. Tehát én azt hiszem, hogy attól, hogy valaki vidéken kutat, tudjuk annak a hátrányait, én ezt nem is kívánom most színezni. De attól még ő ugyanolyan kutató lehet, különösen abban a világban, amikor kitágul a világ, tehát ott van az internet, tehát most már nem olyan nehéz a szakirodalmat megtalálni, vagy bármit, és létre lehet hozni újat. Persze, ott vannak az alapok, nem szabad elszakadni attól, ami a profilja egy múzeumnak. De abba meg kell találni a kitörő utat és lehetőséget. Én mondjuk ezt látom a mi múzeumunknál is. Akkor hadd kérdezzem meg rögtön, annak ellenére, hogy az előző kérdésem még él, és látom, hogy Ilona akart erre valamit mondani, és meg lehet ezeket az utakat? Tehát léteznek azok a szakmai kapcsolatok, megvannak a jó szakmai kapcsolatok, amik segítik igen. Ezeket a kis intézményeket igen. ma? Igen, feltétlenül megvannak, feltétlenül ad ehhez a szakma, feltétlenül hálózatban létezünk, tehát nem vagyunk ismeretlenek egymás számára. Én azt hiszem, hogy ha ismeretlenek vagyunk, ott komoly szakember probléma van. És kis múzeumok, ha azt mondja, hogy kis múzeum, tehát ne tekintsen ő abba a szakmájába, legyen büszke arra, amit alkotott, amit létrehozott, és akkor már abban nem kis múzeum, hanem egy szakterület, egy szakmúzeum, és jöjjön oda esetleg a kollega konzultálni, mint ahogy más is elmegy oda. Tehát én ezt látom, és szerintem büszkeséggel kell, hogy eltöltse utána azt a múzeumot. Ez pláne a díj után, ez abszolút ért. Ilona? Én egy pillanatra az irodalmi emlékházakról szeretnék egy picit beszélni a József Attila emlékhely kapcsán. Én azt látom, hogy, és a József Attila emlékhelyre is vonatkozik, hogy én szerintem ezek az irodalmi emlékházak a nyelv szépségeire, a műalkotás személyiségépítő erejére építve a valahova tartozás érzését képesek kiépíteni, és én szerintem, ha mondjuk egy ilyen irodalmi emlékházban jól van megoldva a kiállítás, akkor azt hiszem, hogy ez az élmény, ez majdnem minden esetben lehetséges, és ezáltal egy olyan típusú személyiségépítés, identitásépítés valósul meg, ami én szerintem ahhoz, hogy az embernek harmonikus élete nagyon fontos. És ugye a József Attila emlékhelyen kapcsolatban kicsit könnyű a dolgunk, mert József Attila olyan mértékben emblematikus. Megnéztük, hogy a rendszerváltás után hogyan változott a kánon, és hát alig vannak szerzők, akik jól jöttek ki a rendszerváltásból, és a József Attila egyértelműen. Tehát a fiatalok körében mai napig nagyon népszerű, bár nem jelenti nekik azt, mint annak idején nekünk, hogy ha volt valami bánatunk, vagy örömünk, vagy
valamit el akartunk mondani, akkor mondtunk 2 József Attila sort, és általa fejeztük ki magunkat, de ha ez nincs is meg, de mégis a költészet hat rá, és azt hiszem, hogy ez mondjuk az irodalmi emlékházaknál ez az, hogy egy kedvenc költőnk vagy írónk terében járni, az olvasással, az olvasás élményével azonos, hát ilyen, nem is tudom, tehát élményt hív elő, és ez nagyon bensőségesé tudja tenni a találkozást az emlékházakban lévő dolgokkal, és én szerintem mondjuk az emlékházaknak ebben van az erejük és a lehetőségük. És hát persze természetesen nem minden emlékház olyan jó adottságú, mint mondjuk a Gát utca, vagy mondhatnám a Jókai Emlékházat Balatonfüreden, vagy a Esztergomi Babicsot, vagy a Szekszárdi Babicsot, de minden helyen meg lehet találni azt a pontot, ami ezt az érzést a látogatóba ki tudja alakítani. Hát meg azt gondolom, hogy az irodalom az önmagában egy jó hívó szó, mert az valakiben mindenki, tehát egy kicsit mindenki emlékszik Petőfire, József Attilára, erre, arra, amarra, akár Babicsra, akit itt az előbb mondtál. Egy pillanat még a Tünde szeretne valamit. Persze. Igen, mindig vitatkozni szoktam Ilonával a 20 éves magyar tanári múltamra hivatkozva. Én azt gondolom, József Attila még mindig a fiatalok szívében van, és tényleg felütik, és igen. És ez az emlékhely pedig arra jó, hogy annyira intim, annyira kicsi, és tényleg a Petőfi Irodalmi Múzeum munkatársainak köszönhetően annyira sok inger éri a fiatalokat ezen a kis helyen, hogy ezt valahogy muszáj nekik rendbe tenni, és muszáj mindent megnézni, és valahogy feldolgozni. Tehát szerintem ez olyan teli találat volt a fiatalok számára, és ez a nagyon sok ingerő kis intim tér, ahol valóban meg kell, hogy keresse. Azért is örülök, hogy ez most így szóba jött, mert egyrészt már az első körben is ugye többen emlegették, hogy interaktivitás, hogy meg kell a fiatalokat. Marika néni mondta, hogy hogyan tanítják őket tehát hogy tényleg valóban a kétkezi munkába hogy lehet bevonni. Mit tudnak ezek az intézmények ma a 21. században tényleg azért tenni, hogy ugye Ágnes is mondta, hogy abból nem élnének meg, ami a pénztárban a bevételből, a belépőjegyekből megvan, tehát muszáj mást is kitalálni. Nyilván múzeumpedagógiát, előadásokat, tehát hogy ilyen digitális programokat, mint amit a József Attila. Szóval mi az, amit ezek az intézmények így a 21. században hozzá tudnak tenni a klasszikus múzeumhoz, ahova ugye annak idején még gyerekkorunkba bementünk, csöndbe kellett lenni, kezet hátra tenni, és így tovább. Nem tudom, tessék, parancsoljon, Marika néni. Mindazt tudja a múzeum az érdeklődők számára biztosítani, amit a család nem. Hiszen kukoricamorzsolást már a 3 éves gyerek is szeret a kezével felszedni a szemeket, rakosgatni, csutkából építeni, de otthon ezt a családba már nem tudja. A múzeum ezt nálunk mind biztosítja, nem csak a cigándi gyerekeknek, az egész Bodrogközi, sőt, mondhatjuk nemzetközi kapcsolatunk, már említette alpolgármester úr, hiszen a nyári táborokba jönnek szlovák területről, Ukrajnából, Erdélyből gyerekeink, a miénk is mennek oda, megismerik az ő vidéküket, egymás kultúráját, és ez szerintem csak is a múzeum. Én tanítottam technikát alsó tagozatba, és tudom, hogy 30 gyereknek mit jelent megtanítani, hogy ollóval nyírjon, ne legyen baleset, megcsinálja azt a munkadarabot, kész legyen vele, örömet szerezzen, ne sírás legyen a vége. A múzeumban van rá idő, van lehetőség sikerélményt szerezni minden korosztálynak, kisgyermeknek, iskolás gyereknek. Tehát ez a múzeum értéke szerintem, és ez az a fontos dolog, ami miatt igenis fejleszteni kell, és beszerezni azokat a tárgyi eszközöket, anyagokat, amit csak is itt lehet. Az iskola ezt nem tudja, és fontos, hogy a gyerekeink ezt megtanulják. Valakinek még erről? Persze, parancsoljon. Még
Talán kiegészíteném, hogy gyakorlatilag ez is ugyanaz, amiről beszéltünk, hogy minden egyes múzeum más és más, és nyilván a mi vidékünkön az, hogy plusz szolgáltatásokat tudjunk adni, az alap. De szerintem nem én találom fel ezzel a spanyol viaszt, hogy minél változatosabbá is az oktató múzeum, a digitális múzeum, a minden olyan funkció, ami egyenlő a modern múzeum fogalmával, azt szerintem majdnem, hogy mindenhol megjelenik, vagy igyekszenek a következő fejlesztéseknél figyelembe venni, hiszen tényleg azok a klasszikus nagy kiállítóhelyek, azok valószínű, hogy vonzzák a turisták százezrei miatt a látogatókat, de egyébként látogatószámot növelni mi csak azzal, hogy nagyon-nagyon szuper kiállításaink nem tudunk, viszont azért az tény, hogy mi annak mindenképpen megpróbálunk megfelelni, hogy ami kiállítást csinálunk, az szakmailag nagyon a toppon legyen, és én még az előzőhöz visszakanyarodva annyit mondanék, hogy a szakma egyáltalán nem feledkezik meg rólunk, tehát nálunk olyan szakemberek fordulnak meg, hogy el se hinnénk, és olyanok ismernek meg minket, és úgy gondoljuk, hogy ránk szánják az idejüket, akkor én azt gondolom, hogy odafigyelnek, és hogyha látják a törődést, idézőjelben a szakmaiságot, akkor ezt szerintem igyekszenek meghálálni még Cigánnak is, de ugyanúgy Csornának, vagy bármelyik más kis településnek, aki a végeken van idézőjelben. Parancsolj! A Gát utcában az interaktivitás az persze nem csak abból áll, hogy vannak olyan szoftverek ezekbe a kütyükbe, hogy én szoktam hívni a eszközöket, hanem a kiállítótérben például megépítettük, rekonstruáltuk azt a szobakonyhás lakást, amiben József Attila született, amiben több bútort tettünk, mint amennyi igazából valójában belefér, és a gyerekeknek be kell rendezni a lakást, és számtalanszor tapasztaltam ott létemkor, hogy nem is feltétlenül a televízióhoz, vagy ahhoz az interaktív táblához szaladnak, amit láttunk a filmben is, hanem hamarabb oda mennek, és manuálisan interaktívak, és hál' Istennek a múzeumpedagógia is arra épül, hogy inkább a agyunkat, szívünket, kezünket használjuk, és persze természetesen ott van lehetőség az interaktív táblát is használni, ami egyébként 5, a bemutatotton kívül még 4 van, és hát az előtérben van egy olyan képernyő, ami előtt lehet választani, hogy melyik József Attila képpel szeretne lefényképezni a látogató, és amikor lefényképezkedik, és elküldi magának e-mailbe, amikor hazaér, kap egy strófát vagy egy sort, ami személyesen az övé. De ugyanakkor én azt gondolom, hogy sokat beszélünk ezekről a gépi interaktivitásról, de én azt látom, hogy az Inga, ami nagyon meglódult, most egy kicsit kezd visszatérni, és inkább a hagyományosabb pedagógiai eszközöket használjuk, és a gyerekek azt legalább annyira élvezik, sőt, miután nagyon sokat töltenek az internet előtt, sokszor még azt is megkockáztatom, hogy jobban szeretik, amikor játszhatnak, vagy van egy drámapedagógiai szituáció, és abban mondjuk van a kiállításban korabeli cipész szerszámok, ugye a csoszogja az öreg Schusterrel játszva, és akkor abból ugye lehet egy olyan múzeumpedagógiai foglalkozást varázsolni, hogy akkor nézzük meg, hogy az a cipő, ami az elbeszélésben van, és hogy a gyerekek most hogy járnak cipőbe, hogyha elszakad, akkor kidobjuk. Tehát, hogy egy olyan típusú érzékenyítést lehet ezzel csinálni, vagy van egy olyan boxunk, amiben azt rekonstruáltuk a József Jolán kapcsán, hogy József Attila zsebében milyen valamik voltak. És hát ugye, nyilvánvalóan van benne golyó, szög, akkor harapófogó, csúzli, és akkor erre megint csak egy olyan foglalkozást lehet építeni, hogy milyen játékai voltak mondjuk József Attilának, vagy abból a társadalmi helyzetben levő gyerekeknek, és a mostani helyzet mi, hogy amikor a nyilasmisi cipős dobozba bele kéne rakni a 100-ból egyet, akkor az mennyire nehéz. Ugye? Tehát, hogy olyan típusú feladatok is vannak az emlékhelyen, amik alkalmasak a gyerekeknek egyrészt részben a szociális érzékenyítésre, másrészt pedig olyan problémák megbeszélésre, amit szinte mindennaposan megélnek. Tehát
Tehát az interaktivitás, én azt gondolom, hogy mondjuk a József Attilában az nagyjából körülbelül fele-fele arányban van így. Tessék, parancsolj. Majd Köszönöm lehet szépen. még adogatni. Én annyit szeretnék, igen, jó, hogy van mondani valónk ezzel kapcsolatban, mert valamennyiünket megérint ez a téma, hiszen mindennapjainkban éljük át ezeket a foglalkozásokat, és tárjuk ki a kapunkat, és vétek lenne nem kihasználni ezt a lehetőséget. Én azt gondolom, hogy bárhol, bármelyik múzeumban, amikor kinyitják a kapukat, és beinvitálják a gyerekeket, ezzel talán azt a célt szeretnék elérni, és én azt mondom, hogy mindegy, hogy becsalogatni az emberkéket, hogy kultúrlények legyenek, hogy azért váljon a múzeum mindennapjaikká, és azért járjon oda, hogy tudja azt, hogy az is egy szórakozási lehetőség, és úgy, hogy az egy nagyon értékes szórakozási és tanulási lehetőség. Tehát az mindegy, hogy most azt találja meg az a muzeológus az ő múzeumán keresztül, hogy az interaktív lesz, vagy nem lesz interaktív, ő hogy éri el azt azon a tárgyon keresztül, az szinte számomra mindegy. Csak az a lényeg, hogy ez egy kulturális intézmény, ahogy egy könyvtár is, az csak mi múzeumul tanítjuk meg a gyerekeket. Tárgyakkal. Igen, a tárgyakon keresztül, Igen. És hogyha ő önállóan bemegy majd a világon, mindegy, hogy melyik múzeumba, akkor merjen bemenni, tudjon tájékozódni, tudja azt, hogy ott mi van. Ágnes? Tehát nálunk is nagyon erősen jelen van az interaktivitás. Ez azért nem kis részt adódik abból, hogy a régészetet anélkül nagyon nehéz elképzelni, hiszen lehet dunántúli vonaldíszes kerámiáról beszélni, csak nem nagyon van fogadó közönségre. És éppen itt jön be az a lehetőség, hogy amikor azt mondjuk, hogy a múzeumok a kulturális örökség bemutató helyei, akkor mi azt tudjuk mondani, hogy igen, de ezek közös kulturális örökségünké, nem az enyém, nem a tiéd, nem az övé, hanem mindannyiunké. Ráadásul itt a tárgyak mögött az emberek arca is közismert egy kisvárosban, vagy egy faluban még inkább. Itt a Nemzeti Múzeumban kiraknak mondjuk egy kaptafát, egy cipész szerszámot, hogyha már itt szóba kerültek, az senkinek semmit nem mond azon túl, hogy egy kaptafa. Nálunk tudják, hogy az mondjuk Major János műhelyéből van. Vagy az, hogy a mostani időszaki kiállításunknak az interaktivitását nem csupán az adja, hogy a kékfestő nyomóducokat meg lehet fogni, vagy meg lehet simítani a mángorolt kékfestő vásznakat, hanem azt, hogy az iskolások között az osztálytársot pont úgy hívják, és nem véletlenül hívják úgy leszármazottai az utolsó kékfestő családnak. Tehát közvetlen kapcsolódások vannak, nem egyszerűen tárgyakkal dolgozunk, hanem ténylegesen meg tudjuk jeleníteni, meg tudjuk élni azt, hogy a tárgyak mögött emberek vannak. Plébános úr, hadd kérdezzem meg akkor a végén, ugye az egyetlen olyan, amelyik egyházi fenntartású intézmény az elismertek közül, hogy ugyanez vonatkozik egy egyházi közösségre is? Tehát ott is magukénak érzik ezeket a tárgyakat, amiket itt már nem a templomban, mint liturgikus tárgyat használnak, hanem valahol a templom mellett egy múzeumban, mint emléktárgyat használnak? Hát azt kell mondanom, hogy még közelebb van, mert nem tudom, hogy önök közül vannak-e templomba járók, de ha vannak, akkor azt is látják, hogy valahol ott elől a messze távolban ott tesz-vesz a pap valamit, és hát csillog a kezében a kehely, meg a paténa, vagy látom a keresztet. Szóval a közelség, a fizikai közelség az egy múzeumban adottabb. Azonban a lelki közelség az más egy picit, mint a fizikai távolság. Meg más az is, és ez egy picit váltanék, ebben remélem nem leszek hosszú, hogy ennek a mostani időszaknak van egy olyan számomra nagyon terhes feladata, vagy követelményrendszere, hogy tömegeket mozgass meg. Adok neked x millió forintot, állítsd ki, építsd föl, szervezd meg, de azt legalább 20 000, vagy 100 000, vagy 50 000 meg kell, hogy nézzék.
nagyon nehéz ez a kérdés, mert minél speciálisabb, vagy minél szűkebb szegmenst mutat be például egy múzeum, annál kevesebb ember az, aki eljut odáig, mert nem az a cél, véleményem szerint, hát persze egy múzeumnak az a cél, hogy minél többen lássák, amit kiállítanak, de nem biztos, hogy az ember úgy működik, hogy ezresével vagy tízezresével jó, ha megy. Nem szeretnénk nagyon messzire elkalandozni, valószínűleg a szakmabéliek értik, hogy amikor egy kiállításhoz hozzárendelnek X kötelező látogatót, akkor olyan fajta csűrcsavarok keletkeznek, olyan technikai megoldásokat talál ki a szegény tervező, meg a projektmenedzsere, meg mindenki, hogy számoljuk meg azt az embert, akire nekem szükségem van. Talán egy picit elvinne más irányba a dolog. A kis múzeumoknak ugyanaz a kötelezettsége van a létszámot illetően, mint a nagyoknak. És itt ezen azoknak, akik felelősek a múzeumok létéért, az emberek elmélyüléséért, vagy identitásának a specializálásáért, vagy a múzeumok látogatásáért, létszámáért, azoknak el kell azon gondolkozni, hogy valóban ilyen feltételeket kellett támasztani ahhoz, hogy egy múzeumot éltessünk, vagy felújítsunk, vagy létesítsünk. Na hát körülbelül ez jutott még most itt nekem Köszönöm szépen, ez azt gondolom, az én utolsó szavam. Nagyon fontos üzenet valóban azoknak, akik fenntartják a múzeumokat, mindaz, ami itt elhangzott, hiszen, bocsánat, lehet, hogy én, de nem degradáló szándék, hogy azt mondtam, hogy kis múzeumok képviselői ülnek itt. Azt gondolom, hogy itt kisétálnak ide a múzeumkertbe, itt a Magyar Múzeológia számos kis és nagyobb múzeumát láthatják, és talán egy picit betekinthettek abba, hogy ez milyen munka van az intézményekben, vagy adott esetben azok mögött, a sikerek mögött, amit az itt ülők most elértek, akiknek még egyszer, hölgyeim, uraim, nagyon szívből gratulálok. Önöknek köszönöm szépen, és további jó szórakozást kívánunk még a 2 napra. Igen, bocsánat, parancsoljon. No, hát akkor már megérte, ide jöjjenek. Köszönjük szépen, viszontlátásra mindenkinek.